Hát akkor Szóval- üdvözöljük a nézőket. Mi is Komoly az ez a alkalom? Midsummer Fire Festival playmat egyébként. Szeretnénk Igen. szerepelni. Igen, Az azt alkalom a 7. szezonja a Red Magic Ligának, és annak pedig a döntője, így amelyet igaz. 2 uh, döntő szűz Meg- fog megküzdeni, ha mondhatjuk így, egymással. Egyébként amúgy meg már veteránok. szintén szeretném kiemelni egyébként a baloldali játékosnak a deckboxát, ami egy műanyag doboztartó. Műanyag De nagyon doboztartó. kreatív. Így Igen. van. Tehát még magának a doboznak a tartója. Aha. Tehát Igen, döntőszüzek. így igaz, döntőszüzek. Viszont hát ugye itt egy Gearson és egy Shawdred fog megküzdeni. A Shawdredet Kunat irányítja, aki egyébként Mr. Miller személyesen. így igaz, és eddig a pillanatig konkrétan meccs vereség nélkül jutott el, hogyha jól látom itt a tabellát. Igen, én is úgy tudom, hogy ő egyáltalán... Sőt, mi De több, talán nem, mintha egyszer kikapott volna, nem? Még a legelején. a legelején szerintem nem. Szerintem szó ellen igen, de nem bennék rá mérget venni. Az A csoportból úgy jutott tovább, hogy 2 győzelme volt, összesen, tehát 2 meccset sikerült lejátszani, és egy 4-1-et ment, tehát ott kikapott valakitől, vagyis hát egy meccsben. Egy meccsben. Ellened esetleg? Nem játszottunk. Úgyhogy nekem úgy nem volt annyira jó matchup. Azért annyira rossz sem. Úgyhogy hát mondjuk nem tudom, azért tud nem tudom, hogy dobatni, handhétet ha játszik, de egyébként közben majd megnézem, hogy ki ellen lúzolt egy gémet. Most láthatjuk a ahogy nézem a kockadobást. Dice Roll-t egyébként, igen, a Stúóban 10-essel, Mr. Miller 15-tel, tehát valószínűleg jobb játékos, mármint hogy nem jobb játékos, hanem a jobb oldali játékos Igen. fog kezdeni. Mit gondolsz, hogy milyenek az esélyek amúgy, tehát ebben a matchupban a Gearson ugye tudjuk, hogy egy nagyon komoly agró prakli. Shawdred pedig kontroll. Egy kontroll, úgyhogy ez egy ilyen klasszikus matchup. Hát én mint mono-fekete játékos, én nem szabad, hogy pártokat fogjak, de Shawdredet futtatván szerintem nem egy rossz matchup neki egyébként a Gerzson, mivel board clear mennyiség az van bőven a deckben. És ugye Shawdred meg azért legtöbb egylapos leszedést a pirosból azt túléli, tehát hogyha asztalt ér, nincs counter, akkor azért jók az esélyek, igaz? Tud életet hívni. Teljes mértékben, és ki szeretném emelni, szerintem ez a metában a legtöbb board clear-rel rendelkező pakli. Mivel játszik legalább 6-ot. Tehát játszik Damnation, Dead of Winter-t, játszik, ha jól tudom, Ati, még Nuclear Fallout-ot is a biztonság kedvéért, Toxic Deluxe, Giant Expertise, tehát ezek mellett úgy gondolom, hogy egy Gerzsonnak, aminek pont az a lényege, hogy én még Mutilate-et azt kihagytam, még azt is játszik. Emellett szerintem a Gerzsonnak elég nehéz dolga lesz, főleg úgy, hogy neki pont arra kell rámennie, hogy minél jobban kiépüljön boardon. És emellett, ha jól tudom, Long Goodbye-t is játszik, ami azért egy elég komoly kriptonit a Gerzson ellen. Hát az eléggé, igen, az eléggé. Egy gyors válasz a boardra. Egy nyögveni előst maligent láthatunk, most azért már egy új fóliát azért már megérdemelne. Igen, most ezt akartam volna kiemelni egyébként, elég saláták már a shieldek. Egyébként itt most közben visszanéztem, a TMS 007 a Monoreddel sikerült egy gémet legombolni a Mr. Millerről. Igen, viszont úgy tudom, hogy ők csoportszakaszban. Ők azt hiszem játszottak is még egyszer, nem? Sőt, bocsánat, ez a top 8 volt már. A top 8. De a top 8-ban megverte a TMS-t. Megverte, de 2-1-re.
És akkor, Ja, hogy bocsánat, úgy. Aha. akkor a group phase-ben nem is kapott ki. Nem, mert így group phase-ben nem volt TMS. 0-0-7. A szó ellen, igen, a szó ellen vesztett egy gémet. Igazad volt. Akkor összesen 2 gémet veszített, eddig a pillanatig, ugye? Egy Itt teppelt láthatunk Scalding-tent látsz. jön egy fetch, másik Akkor ez már oldalon úgy volt érzem egy törés is. egy land pass. Klasszikus control start. Kontrollfogás, igen. Legjobb. Bár ugye nem kék szint játszik, ami kicsit furcsa. Bár egyébként nem a legjobb, mivel azért egy Sheoldredtől elvárjuk, hogy első körben valami finomságot, egy ilyen tudatos Valami hand distraction-nel indítson. Hát De igen. lehet, hogy leszedése van egy fatálus. Igen. Viszont szerintem ez a lista nem futott annyira sok kézdobhatást, vagy mit gondolsz? Azt gondolom, volna, hogy a kötelező Tough Seas az megvan. Inquisition of Kozilek, Hymn to Turek, Duress is van. Mondjuk a Dread Fuge-ot azt hiányolok, személy szerint. Unmask, méghozzá Griffet sem játszik a pakli, viszont ami számomra határozottan egy furcsa addition a pakliban, az egy Obnihilis. Igen, azt most én is azt néztem. Nem nagyon látni. Aha, itt van egy Megint az első drop. Egyes drop. Így van. Stuo Bandinál. És na most várjuk ki a végét annak, hogy Attinak sikerül-e ezt azon nyomba leszedni. Ez Aki nem micsoda? tudna egyébként, mi ez a lap? Ez egy Rotisserie Elemental, így van. Ami egy Menaces, egy manás lap, így van. És combat damage-re csinál valamit, de majd... Nyárs countereket. Igen, majd hogyha eljutunk odáig, akkor esetleg releváns lesz. Ó, ezek szerint nem lett leszedve. Pedig nem egy rossz kártya egyébként, inkább arra megy rá, hogy Exiled lapokat játszott ki. Tehát inkább arra megy rá, hogy backup kártyákkal építse a munícióját. Nem arra, hogy inkább ilyen tokenek és társai, ami mondjuk jött egy második föld, és most gondolkozik, hogy passzoljon-e, vagy passzoljon-e. Úgyhogy most akkor passzolt is. Elég lassú start a monofekete játékos részéről. Hát, nem tudom, hogy most mennyire érdekes ez, ezt még ilyen kis egy bitman damage-eket azt nyugodtan beszedhet, mert... Megkapta az első nyárs counterét. Aha, és ott jön egy pizza, az egy erős 2-es drop. Vigilance Prowess, már Mr. Miller, ez már nem, így van. Igen. Hát, még nem gyóródik meg ez. Igen, ez egy jobb választás volt egyébként, mint az egyes dropot leszedni. Habár itt most nem tudom, hogy mennyire biztos tele van single target destroy-jal, de az azért egy erős target destroy egyért az a Cutdown, nem? Vagy nem is Cutdown volt? Mi volt persze. az? Cutdown volt. Cutdown, ja. Minden esetben erős. Az erős. Is. Igazából színekkel nincs gond, egyik térfélen sem. Hát ugye 1 és 2-szerről beszélünk, úgyhogy ez annyira nem lehet probléma. Optimális esetben. A TMS esetén láttunk pont a csoportkörnél egy olyat, hogy monoredként szint halt. Túl sok szintelent húzott. A City of Traitorre volt, Mishra, War Room. Aha, hát az kellemetlen, igen. Hát igen, a Go-Fordot a Party Treasure-re határozottan le kellett. Party Treasure egyébként szintén egy nagyon-nagyon jó 2-es drop, 4-es fenékkel, sok minden túlél, de hát a fekete ellen ugye nem számít, hogy mekkora így van, és a Countdown egyébként, ami azért az megoldja. Nem, csak azt mondom, hogy Countdown is leszedte volna azt is. Igen, de... ebben az esetben most nyilván nem látjuk a kezeket, de megérkezett a Commander. De vajon értelmes lett volna kirakni a Gearsont, szerinted? Miért a 2-es drop helyett? Mert ugye azon van egy Ward 2, és gyakorlatilag mivel elment egy manás leszedés, ezért értelemszerűen a 2 manás leszedést... Szerintem lett volna leszedése rá. Tehát most hát max a Sheoldredre tudtam volna késleltetni, mert ugye azt ki tudtam volna skippelni, ez igaz. Persze, de az nem annyira rossz. Vagy egyébként jó, de most hogyha belegondolunk abba, hogy kirakja a Gerzsont, neki nagyon gyenge a board ahhoz jelenleg, hogy a Gerzsont kirakja szerintem. Tehát a Gerzsont az legalább
egy ilyen 9-es ütésig kéne. Mert addigra viszont neki, tehát annyira sok landet nem játszik, hogy majd 5 vonáért is Vigon kiragdossa az Persze, talán, én azt értem, én nem raktam volna ki. De ebben a helyzetben, tehát ebben a matchupban most nekem mondjuk, hogyha agrójátékos vagyok, akkor mi a lényeg? Az a lényeg, hogy egy nagy széles bordot építsek, vagy pedig mondjuk két lényegként csipkedjek valamiket, úgymond dodge-olva egy nagyobb value-t a board clear ellen. Hát nem látjuk sajnos Stúló Bandi kezét, szóval nehéz megjósolni, hogy mire gondolt költő. És Attila esetében sem, de én személy szerint nem általánosan. Én nem raktam volna ki. Itt most talán ott egy Damnation lehetett a Miller kezében? Ez sem könnyen lehet egyébként. Mint hogyha egy Damnation lett volna. Értelemszerűen most ebben de most már a Damnation nem olyan szívesen raknák ki, mivel igen. Mire akkor söpri a Commandert is. De hogyha meg most kirak a Miller egy Necrodominance-t, akkor meg kb. Elment a meccs. Tehát... Ja, az egy Damnation, a második lap fölülről lefelé. 4-ért. Ez mi? 4-ért. Csinál egyes tokeneket. Mindjárt mondom, melyik ez a lap. Tempted Vengeance talán? Ha jól tudom, igen. És csinált 3 darab egy-egyes elementát Haste-tel. Haste-tel. Aha, és akkor gondolom... most már jobb a Gerzson egyébként. Jobb, de ugyanakkor pedig nem tudom, hogy ez elég pressure, mert ezek csak egy-egyesek, tehát most körönként... Hát jó, az a Gerzson legöröm. Csak ugye az a baj, hogy most kirak egy egyes toxikot, akkor megburul teljes mértékben mutatvány. Tehát akkor GG konkrétan. 4-ért? Most jön a Damnation? Erre szerintem fölösleges. Nem hiszem, erre nem. Nem. Ó. Fúj. Mi történt? Igen, itt probléma. Ez egy Infernal Darkness, csak feketét lehet kijátszani. Csak fekete monát. Upkeep, egy fekete és egy élet. Egy kumulatív upkeepben így van, igen, és folyamatosan rá kell fizetnie. És minden mana producing land, az csak feketét csinál, ahelyett, amit csinálna. Aha. Szóval magyarul ez egy fekete Blood Moon 4-ért, ha jól látom? Ez egy jobb, mint a Blood Moon, mert a non-basic landeket is, vagy a basic landeket is átalakítja. Tehát ez mindent. Igen. A Blood Moon szerintem. És nem is egy drága lap egyébként, de nem nyomták újra, igaz? Tehát ez a ICH-ből jött ki, ha jól látom? Nem reserve listes, de minden esetre egy... Hát igazából nem nagyon játsszák paklik, mivel tényleg csak specifikusan ebben a deckben jó. Hát, monofekete bármilyen fekete pakliban. Hát azt sem mondanám feltétlen, mivel mondjuk egy ilyen monofekete agróba vagy midrange-be sem biztos, hogy játszanak. Már midrange-ben azért nem lehet rossz 4 manáért. Igen, csak ugye hosszú távon pedig folyamatosan rá kell fordítanod a manádat. És a Shroud Red esetében meg azért jó, mert kijátszasz egy Cabal koffert, vagy valamit keresned kell hozzá, hogy azért tartson. Ez olyan érdekes, hogy kitámadott. Bár most igazából az Izzet esetében baromi nehéz megoldani egy enchantmentet. Főleg úgy, hogy nem tud manát ráfordítani. Hát úgy, igen. Gyakorlatilag ez itt mondhatjuk, hogy ez game over, hogyha nincs elég, mert most itt más nem tudja kasztolni már a Gerzsont sem. És ugye az összes toughness nincs a bordon annyi, mint a Shroud Redet levinni, úgyhogy... Nincs, úgyhogy... Igen, mert szerintem G a G-vel. Mert ez jó, de hogyha ha észreveszünk, például nem rakott manát. Nem, hát nem biztos, hogy van neki. Ezt mondom én is, tehát viszont az Infernal Darkness ideig, óráig jó, szóval szerintem azért támadhatott ki, hogy a clockot kicsit már felgyorsítsa. Nem lehet, tudjuk, nem tudom, hogy Stúló Bandi is észrevette. Hogyha tudja, hát most, ha észrevette, hanem most itt milyen play-e maradt. Tehát sok mindent azért nem tud csinálni. Hát dehogy nem blokkolgat. Oké, persze blokkolgat, de... Azért a 4 élet az rengeteg nyerni nem nagyon fog. Hát itt in and out nem nagyon van már. Szerintem ezt counterelni kellett volna. De hát gondolom, hogy nem volt force nála. Hát gondolom. Nem használta volna. Amint elolvassa, hogy mit tud ez a nap. De hát figyelj, most a kumulatív upkeepnél is tényleg egyébként SEO-ban elég jó. Mert most kövköbe fizet egy feketét, meg egy életet, utána 2 és 2 életet, és így tovább, igaz? Így van. Tehát ugye pont az a lényeg, hogy Shroud Red az életet azt úgy nagyjából megoldja. A mana az egyetlen kétes dolog, de
Tehát a következő körben ugye már 2 fekete lesz. Tehát lényegében a harmadik körre 3-4, és hogyha nem tud, tehát 4 körig nem húz földet, akkor tudja csak fenntartani. Világos. Aki egy döntő van, de én lehet itt már scoopoltam volna. Hát végül is igen. Mert azért az, hogy nem van a Commander. Viszont itt meg most megint az a kérdés, hogyha kirakta volna a Gerson, jó, de ez már annyi sok ha. Igen, sok a ha, igen, sok a ha. Na hát, szerintem... Nem csak tudod... Szerintem ő is észlelte a jelenlegi helyzetet. Persze, csak hát scoopolt is úgy látom. Igen. De ez még nem, nincs vége, miért nyújtja a kezét. Hát szerintem csak kicsit csalódott. Ja. Úgy látom. Azt mondja, hogy életében először látta ezt a lapot. Na, legalább láttuk a kezét, nem volt counter. Nem volt, igen, ott volt egy Wintermoon. Wintermoon hát, Damnation. Izgalmas lap. Igen. Hát igen. Jó, hát akkor így 1-0 igazából Shaodred playernek. Innentől most milyen... Tehát, hogy nagyjából ugye már egyébként nyilván a paklilisták azok publikusak, tehát meg is nézhette volna a paklilistát azért a döntő előtt. Jó, de ha tudjuk, hogy az ellenfél játszik egy Blood Moon, se lehet mindig számítani rá, hogy persze, oké, csak hogy ugye azt hangsúlyozta, hogy először látta ezt a lapot. Az, értem, azt nem tudom, azt nem figyeltem. Tehát igazándiból megnézhette volna előtte a listát, készülhetett volna kicsit, de ugyanakkor pedig hát körbejátszani valószínűleg nem lett volna értelme, igaz? Nem a tényen, így van. A 99 labból azért nem játszunk körbe ilyen egyeket. Most azt, hogy boardcrit körbe játsza, az lehet, az reális, racionális döntés, de alapvetően hát nem tudom. Én nem mindig spórolnék egyébként annyira a Gerzsónnal. Értem azt, hogyha leszedik, akkor a tényleg biztos, hogy tudod hát igen, csak az a probléma, hogy ugyanakkor a Gerzsónnal, hogy leszedjék. Igen, de hogyha nincs hozzá megfelelő kártya körbe, és nem is az, hogy körbe, hanem így pusolni az ellenfelet, akkor csak egy 3-2-es a bordon. Persze, de tudod, van egy csomó föld, ami egyet lő, meg ilyenek, és hogyha Gerzsó már nem van, és úgy teszel földet, igen, akkor az azért nagy tempó. Ha most ebben az esetben kiraktam volna a Gerzsont, és arra kapja az Infernal Darkness-t, ugyanúgy nagyobb push lett volna a Shaodred, de mivel akkor nem rakta volna ki a Totem táncot, vagy mi volt. Hát alapvetően úgy gondolom ebben a matchupban az a key, hogy a piros-kék playerként te megcountereld a Shaodredet mindenképpen. Mert hogyha meg tudod counterelni... Hát, hogyha most megnézzük Stúóban a decklistjét, na, legalább megmutatták kezét. Most mutattak a kezét. Tehát, hogyha megnézzük Stúóban a decklistjét, Daze az egyet, tehát van egy Daze-e, van egy Disruptja, ami nem counterling a Shaodredet. Van egy Force of Will-je. Ez eddig 3 counter. Van egy Miscast, ami szintén nem counterli meg a Shaodredet, az 4 counter. Watch Away viszi? Összesen 5, de ez egy Spellsnare. Lényegében Wash Away és Daze és Force of Will. 3 darab counter van mindössze az egész deckben, ami meg tudja counterni a Shaodredet, nem. Hát igen, ez... Akkor a Tough Seas első körös itt volt, amit szerettél volna, ugye? Az elsőből. Igen. Gyakorlatilag akkor azt láttuk, hogy van 2 Island és egy Sulphur Falls, vagy mi az a föld? Állva jön, hogyha van színed, igaz? Falls, igen. Nem, állva jön, hogyha van Islanded, vagy Mountained. Hát, hogyha van Islanded, vagy Mountained, oké. És mit tett ki? Mit tett ki? Ezt nem néztem. Milyen Commander? Ami non-creature castra szintelen soldiereket csinál. Dominaria, és talán Dominaria United? Fú, nem tudom. Nem, Brothers War. A Third Pact Iconoclast. Non-creatures. Igen, 2-1-es. Aha, az a Human Monk. Így van. Aha, és Grim Initiative-val válaszolt, és egy Mausoleum Wandererrel. A Grim Initiative az pont az a lap, ami
jobb a Shaodred ellen annyiban, hogyha meghal, akkor is egy 1-1-eset csinál. Igen. Itt mondjuk most nem volt szerencséje a Bandinak annyival, hogy két islandje volt, tehát és ugye a két Jó, egy szintadó kör föld az vissza, viszont nem osztam szoroz nem jött volna annyiban, állva. hogy Hát nem volt a egyes következő dobja, az azért körbe szoros. viszont most kiraknám a Gerzsont. Személy szerint. Én is. Démonik, Főleg hát így, hogy arra pattanhat a mauzóleum. Igaz? szerintem is. Aha. De azt mondta, hogy nem kereshet? Nem, azt mondta, hogy keresed. Azt mondta, hogy Az a baj, kereshet. hogy most ki fog Gondolkodik. keresni egy toxic délust, akkor hogy elég Nem, nagy. hát most gondolkodik, úgy látom. De csak mint hogyha azt láttam, hogy intett volna. Igen, mint hogyha intett volna, de közben pedig fogja a Démonik tudort a kezébe, és úgy látszik, hogy Az nem, azt gondolkodik. nem. Tehát ha valami nem Nem lehet. nem tudom, hogy min. Tehát, hogy ez nem Őszintén, ez létre. Miller részéről is kicsit... Felelőtlen, úgy igen. gondolod? Lehet, hogy csak ki akarta csalogatni. Na, ez most így egy jó play volt. Nem jött Minden létre, esetre. igen. Annak nem is szabadott létrejönni. Igen, ott a harmadik mana. Viszont, és így raknád a Gerzsont? Már nem annyira biztos, nem? Így, hogy van egy Tectonic Hazard a kezében, így lehet. Hát, nem tudom, mit érsz el azzal hosszú távon. Igazából most azt kell végig gondolni, hogy csinálsz több damage-et, nem? Tehát, hogyha most lerakod a Igen, de Gerzsont, hogyha akkor belegondolsz csinálsz abba, hogy van 3 egy Grim damage-et. Initiated, ami first strike-os. Tehát azért ezzel lehet finomkodni. Meg hogyha Hát- meghal, akkor is tud maga helyet produkálni. First strike-ba is csak Én egyet inkább initiate. 3-at, hogyha ki meg Gerzson. Nem, a Gerzson lő 2-t, azt nem növeli a powerjét a Grim Initiate-nek, ő lő 2-t. De akkor is lő 3-at, vagy 2-t még rá. Tehát, hogy 3-at fog ütni first strike-ba. Tehát 2 élete maradna a Shao-nak. Már first strike esetén. Tehát lényegében már ki lehetne csípni. Ki lehetne Plusz csípni, nem az igaz. elégesen a push az nála van, mivel még mindig csak 3 manánál tartom. Az igaz. Még És, lehet egy Consumming Corruption-t a kezébe, úgyhogy ez elég problematik. aha. De hát várjál, nem tudja kifizetni a wardot. Nem, az be is nézte. Úgyhogy akkor ez most counterlődött? Ja, az egy elég nagy Aha. misplay. Ez nagy misplay. Eléggé nagy misplay. Úgy látszik, hogy azt mondja, hogy akkor inkább leszedi a Grim Initiatet. Ez elég furcsa, de hát úgy látszik, hogy itt a srácok nem nagyon sértődnek meg a takebacks miatt. Itt volt, ugye láttunk egy misplayt. Hát mind a két játékos, Banditól, ahogy fogalmaztál, először van döntőbe, szóval az igazán... Igen, itt ugye Stó majdnem átengedett egy démonikot, de aztán mégsem intett, hogy igen, Ja, az de aztán igaz, nem, tehát- és itt pedig ugye lett volna egy counterelt leszedés. Na itt Ami viszont aztán nagyon szeretném tudnak kiemelni abszolút. azt, hogy hát végül is nem biztos, hogy kijátszottam a tektonikot, de akkor is azt a piros manát azt hagytam volna. Én is hagytam volna piros Inkább, mint manát, egy Island. 100%. Igen, Hát pontosan az- a két mana, ami most állva van, abból kellett volna kifizetni a kicát. Így van, Mert egyértelmű. akkor azzal közölheted azt az ellenfelednek, hogy van egy counter Akár egy- spelled, van Ja, nem, mint egy hogy bármit. játszana egyébként. Persze, de most ki tudja, hogy ugye Miller hogy Kun egyetlen megnézte megnézte a egyébként, pakli hogyha- listát. Ő Ki lehet. tudja. Tehát ott Na egy most Sheo, például talán. mert most érted, a Sheo-t előbb belerakod egy szintelen kék manába, mint kék potenciális kékbe, nem? Alapvetően. De azért azt kiemelném, hogy ez egyáltalán nem egy szokványos Gerzson lista. Nem szokványos. Nagyon sok olyan lapot játszik, aminek nem biztos, hogy én feltétlenül ragaszkodnék hozzá. Hát figyelj, ez a koncepció, az a egyes csipegetések. Például amit én hiányolok, az a Blood Moon. A mágus. Mágust is nagyon hiányolom, az 100%. Mondjuk ebben a meccsabban olyan sok minden nem csinálna, mert most még vissza Mellékes, de akkor is. Tehát... De egyébként igen, egy és másik egyébként az a számíthat drón ebben a belül. meccsában is, főleg, hogyha kijön a Mr. Millernél a Persze, Kabalkov alapvetően postárs. na itt most megint egy potenciális misplay, Na várj, ez is megtámadni? ez nagyon érdekes. Nem? De várj, ez semmiképp sem egy jó döntés. Nem jó döntés, Mivel mert a tektonik Hazard az el fog tektonikot veszni, se tudja, persze. igen, a tektonikot se tudja elnyomni. Tehát itt a play inkább az lett volna, hogy tektonik, és utána ütés és Gerzson nem üt, igaz? Vagy? Így van.
Egyértelmű. Mert gyakorlatilag az azt jelenti, hogy Tectonic lő 3-at mindenbe, ha jól emlékszem. Játékosba is, és lényegbe is így van. Lő 3-at mindenbe, utána elmész támadni, tehát akkor már 8-ba van a Miller, utána elmész támadni 9 pontnyi damage-el, akkor a Nem Seo-nak is sem feltétlenül blokkolnia kell kell. egyébként előtte kijátszani, tehát Dehogy nem, mert akkor a ütés Seo-nak... után is. Nem. Hát jó, persze, után is, De nyilván, ez semmiképp sem a Gerzsonnal, mert így bukik a mutatvány. Tehát, de igen, így ez nagyon nem jó. hát ez egyértelmű, ez egy... Hát Ez valószínűleg, hogyha ezt a gémet elveszíti, akkor ez egy akkora misplay, ami most került a gamebe. konkrétan. Nem? Viszont, hogyha belegondolok, így most 9-et legalább üt. Egyébként annyiban volt jobb az én playem szerintem, hogyha persze a Gerzson nem támad, hogy a Kitsa ugye egy 3-at ütött volna így. Igen. Tehát így most 2-ben az a Kun. 2-be igen, de És hogyha most a Tectonic konkrétan az előtt megnyerte kirakja, volna. Hát, jó úristen. ez most szükségtelen volt teljesen, ugye? Vagyis hát, És elvitte. Aha. persze a misplay tekintetében nem volt szükségtelen, de amúgy szükségtelen lett volna, mert hogyha először Tectonic Hazardol, ugye, amíg még a Gerzson fönn van, akkor lemegy a Akkor már Seo is, megnyerte volna. és akkor nyert is volna konkrétan. Sőt, konkrétan, hogyha minden Tectonic Hazardol és mindennel támad, akkor fixen nyer, igaz? Így van. A 11-ben volt, 3 pontnyi damage-et lefog a Seo, Pontosan. és 9 megy felé akkor is a 8 életére. Úgyhogy ez egy csúnya misplay volt itt most még halvány reménysugár. Jó, de 2 élet, tehát azért ez csak megoldja valahogy. Hát most vagy Persze igen, nem, vagy mint hogyha nem. Monofekete ne tudna visszaépülni, mert Monofeketének lehet, hogy van valami lifesteal-je, vagy ilyenek. rengeteg. Castle Lockvane. Custody Lich. Oha. Az kicsit már itt... Hát ez Az szerintem kicsit már itt play. lassú play. Nincs lifelinkje a Lichnek, hogyha jól tudom. Nincs. Annyi, hogy LTB-ről lesz a Monarch, és amikor ő lesz a Monarch, akkor target player szekkel egy creature-t. 4-2-es. Meg is történt a szek, ugye eltűnt a Griminisétnek a tojt kis tokenja a Death Rattle-re, vagy hogy hívják ezt, amikor lesik valami. Nem a Hearthstone-ban vagyunk, János. Hát van erre egy keyword szerinted? A lifesteal nem szóltam, de... Hát semmi, csak die effect. Na, Die Effect. Na, most akkor igen. End Festival, hát ez működhet. Hogyha most És akkor még lett ott van volna a egy Blink. Fury egyébként, akkor Ott megint más valami. lett volna. De egyébként így megvan, mert ugye betámad Persze, a Flyer. betámad 2-vel, vagy a Flyert nem tudja blokkolni, úgyhogy ennyi. Ja. Úgy látszik, hogy akkor 1-1. Sikerült simítani a hibáját, de ez Igen, akkor is és necces volt. gyakorlatilag akkor 24 percnyi játék után 1-1-nél áll a döntő. Így van. Hát ez eléggé... És egyébként ajánlom a nézők figyelmébe a decklistek alapján, hogy a Gerzson esetében nagyon-nagyon már szerintem túlságosan is sok basic land van. Tehát 20 basic landet játszik a pakli a 36 földből. Az Hát, arányában nagyon sok, és nagyon sok, de azért, tehát most ott a lényeg, hogy lehet, teljesen 11 Mountain dominál. Úgyhogy a Blood Moon az pont elvárná, hogy a Blood Moon elvárná, de ugye nem játszik Blood Moon, tehát így teljesen mindegy. igen, csak azt mondom, hogy például még játszik Temple of Epiphanit is, tehát Steplandet nem játszanék alapból egy aggro deckbe. Nem. Illetve játszik még Frostboy Snart. Nem, se játszanék. A Tapland én se játszanék, az nagyon rossz pick. Minél kevesebb tappel érkező földet kell játszani. Még a Den of the Bugbear is egy kérdéses. Igen, és például nem játsza a Kaladeses Fastlandet. Helyette játsza a Slowlandet. Aha. Ez hát a igen, ezen lehetne itt kicsit alakítani a illetve nem játszik Ottavarát mindenképp játszanék, mivel pont lejátszani az Infernal Darkness-t akár. Hát meg az a Seóra is jó. Meg a Seóra is jó, így van. Egyébként. Sink into Support se látok, amit szintén játszanék ilyen személy szerint. Meg sokkal több countert játszanék, de inkább ezeket az olcsó, gyors countereket. Egyébként
Illetőlegesen a Curse Catcher azt játszik legalább. Úgy látom, hogy itt most megtörténtek hát igen, a Frostboltsnál egy egyértelmű Cut, a Temple of Epiphany is Cut. Esetleg a Bugbear az maradhat talán. Az mindenképp persze. De itt ugyanakkor én játszanám még a Non-Basic Land Land Destroyt is. A piros Non-Basic Land Destroyt is használnám. Tudod melyiket, ami 3 manáért destroy egy target landet, és akkor keresett egy basicet az ellenfél, és ugyanilyen, mint az a counter, amit említettél. Így van. 3 életér tud állva jönni, piros. Valószínűleg a matchupok többségében Gearson lesz az agresszor, úgyhogy annyira nem kell aggodalmaskodni a life totálja miatt. Úgy látom, volt itt egy mulligan mindkét oldalról. Bár egyébként elgondolkoznék rajta, hogy lehet, hogy nem is én feltétlenül a Gershont játszanám, Izzadben, hanem akkor már a Malcolmot. Na jó, de hát ez a deck az egész a Gershon köré épült, tehát hogy tudom, persze, csak mondom. Nem tudom. Egyébként Sivár Reefet én személy szerint Sivár Reefet hiányolok. A Shinkát mindenképp játszanék például. Ugye ami first strike-ot ad egy legendary creature-nek. Igen. Illetve Pathway-t szerintem játszik talán. Szerintem azt játszik. River Glide Pathway az van benne. Prismatic Vistát nagyon hiányolok. Ha itt van egy kéz, Lightning Bolt, mik voltak még ott? Lightning Bolt, Pyrokinézis. Meg hát jános. Tudom már, hogy mi hiányzik a pakliból, a fetchlandek. Az összes. Így igaz. Egy darab fetchlandet sem játszik. Így igaz, fetchek nincsenek. Az elég merész azért Dual Commanderbe. Igen, hát lehet, hogy ezzel a lapkészlettel rendelkezik, most azt nem tudjuk nyilván. Világos. Viszont... Na, egy... ha első lesz, ha második, akkor majd a ligás... Azt le kell szedni egyébként, az erős. A ligás győzelmi a store creditből majd be tud esetleg vásárolni egy-két dolgot, hogyha szeretne. Nem hiszem, hogy fog. Inkább kerítést épít belőle. Igen, itt volt egy Flame Smith, azt el is hullott. Ugyanígy ott volt a Cutdown, mint az első. Egyébként Witch's Cottage-ot sem játszanék, van a feketében. Hát... Ez figyelj, már az a baj, hogy azért, mert van 3 feketéd, akkor... Rendet, és... nem tudom, tehát ugye mi az a... Dead of Winterre már nem procol. Nem elégesen. Szerintem azért ez igenis számíthat. Persze, egyébként, hogyha tempón kell egy board clear, akkor számít. Nyilván minden egyes tapland az már egy hátrány. Viszont amit még Mr. Miller játszik, az a Reliquary Ritual, ami nem egy szokványos föld. Ami viszont annyiban érthető, hogy ugye a Necrodominance és társaival, meg Necropotence azért elég el tud szabadulni. Illetve játszik Unholy Annexet is. Igen? Igen. Ha jól látom, akkor az egy Den of the Bugbear? Ott az Island alatt? Így van. Nem rossz, azzal tudja majd pumpálnia. Igen, csak az még kéne 2 föld. Hát igen, ez kérdés, hogy most még van-e nála valami. És már amit én látok, az Mr. Miller kezébe egy Erebos Intervention, szóval egy elég erős leszedés. Murderous Rider. Jó, hát igen, ez egy lifelinker. De nem rossz, a lifelinker 2-3 blokker, ugye, hogy Gershon nélkül ezek a lények csak egyet ütnek általában. És pattan is rá egy Lightning Bolt. Ezt le is kellett. Egyből? Te is leszetted volna? Le, mindenképp. Lifelink az kötelező. És most igazából a Mr. Miller esetében nem nagyon van olyan lap, amit még úgy Lightning Bolt-ra lehet szedni. Leginkább 4-es. Igen, az teljesen igaz. Mondjuk, ugye előzőben láttuk a Custody Lich-et, 4/2-es. Hát jó, viszont a Custody Lich-et le lehet szedni egy gyengébb lappal is. Egy Lich-et le tudott volna szedni, egy Murderous Ridert, egy Turácsot. A Murderous az jó play volt szerintem. Meg egy Orcish Bowmastert is. Ezeket le tudtam volna szedni. Esetleg a Flash Gorger-t, hogyha még nem alakul át, de
Igen. Hát valószínűleg jó target volt, igen. Mindenképpen Már ugye lifelink. most már tudjuk, hogy nem nézte meg a decklistet, úgyhogy nem tudja, mivel számoljon az ellenféltől. A Gerzson player. Grim megint. Igen, ez Én most megint inkább egyébként bordot építenék, személy szerint. Tehát hívnád a Gerzsont 3-ért? Nem pont, hogy ha lenne még más a kezébe, akkor inkább... Hát Ez én nem nagyon tudom. érdekes, hogy Én így semmiképp sem hagytam mindenképp... volna. Tehát én kihívtam volna a Gerzsont, és akkor pazarolja el a negyedik körét. Mert 4 Igen, most manán vagyok. ez annyiban egy Nem felelőtlen tudom, szerintem döntés jobb volt, lett volna. hogy most egy agrojátékos ne hagyjon manát állva. Viszont beijesztheti vagy a Sheoldred játékost azzal, hogy Megijön a meg kell tenni a Shaolred, commanderét. nincs már És akkor semmi. most jön a counter. Igen, az egy semmi volt. Tehát ennek semmi értelme, tehát most beég, hogyha nincs instant play, akkor beég ezt a 3 manát, mint ahogy meg is Az tettem. butaság. Az igen. Tehát most a Gerzsont le kellett volna hozni, hogyha leszedi Miller egy 2-es leszedéssel Wardot fizetve 4-ért. Akkor meg nem játszik ki a Sheoldredet. És itt volt az 5. mana, megint ki tudta volna rakni. Tehát, hogy Az mi? Egy kígyó. ez lehetett volna a follow-up konkrétan a Gerzson play-re. Igaz? Tehát most már tudott volna ütni a Grim. Igen, meg a viszont így vissza Shadow. tudta küldeni. Na most kell kihozni a Gerzsont. Na ez amúgy végül is... Nem. Amúgy... 3-ért kihoztam a Nézd! Gerzsont. Nézd! Nekem tetszett annyiban ez a play, hogy beijesztett. Tehát Jó, de ugyanúgy Boston. ha elolvastam, mondjuk, hogyha most magamból indulok ki, én elolvastam volna az Attilának a decklistjét, és vagy a Gerzson decklistjét, és azt mondom, hogy jó, És hát most 3 volt van a deckjében, ami... Így van. Ez egy mutilate, ha jól láttam. Igen. Jó, viszont így is kap. 4-ért. És ugye a Gerzsont ki tudja újra játszani. Persze, És kap egy csak érted, hogy mit mondok azt, hogy mondjuk akkor rakta volna ki a Gerzsont, akkor valószínűleg Miller kirakta volna rá ezt a board clear-t a Shao Play helyett. Igen, de most gondolj abba bele, hogy és most ki tudja újra játszani. A következő a körben már Gerzsont. jött volna a Gerzson megint, és akkor ki tudja játszani újra a Gerzsont. és még mindig megvan a bounce-a. csinál? Ennek mi értelme? Akkor már miért nem instant speedből? És miért nem Nem hagyja meg a tudom. kék manát, hogy egy Vosövéjel fenyegessen legalább? Nem értem. Ez a számomra is egy érdekes lépés volt. Nem, ez is szerintem nem az optimális play volt, őszintén szólva. Nekem a mana elosztás nem tetszik. Nem, a mana elosztás sem jó. Legalább egy kék manát hagytam volna én hátra. Hát főleg, hogy tudjuk, hogy most már a Lightning Bolt kiment, most az a piros, az mire kellhet potenciálisan? Nem tudom. Nem is tudom, milyen piros instant van még a deckjében. Instant. Spikefield Hazard, sokra nem megy. Igen, Gutshot. Lava Darts sem. Nem tudom, ebben az esetben én mondjuk inkább a Gerzsont hoztam volna. Gerzsont hoztam volna, és ütök 3-at a tokennel, nem? Én is azt csináltam volna, igen. Lett volna a play. Mert így most csak Ugye 2-vel többet ütött. Vagy bocsi, 1-jel kevesebbet ütött így. Gyakorlatilag csak az a kérdés mindig, hogy tudsz a legtöbbet ütni ebbe a meccsabban, nem? Így van. Aha, ott egy... Oké, tehát megnézi a Vosövét hátra. Tehát így azért körbejátsza. Nem kaptunk egyébként magyarázatot arra, Körbejátszom a sövét a piros monánál, nagyon jó. Egyébként... Figyelj, Force of Will mellé, hogy esetleg van egy kék lap. Nézzük már meg az előző kört, tehát hogy ott van egy Mog fanatik, igaz? És egy piros állómanája van a Gerzsonnak, akkor az ott mit csinál a kézben? Tehát a pirokinézis pitchre vár, hogy na most kell kirakni a Sheoldredet. Hát ugye a Sheoldred azt nem most hozom, már 6-ért jön. Nem hozott Sheoldredet. De a Sheoldred már 6-ért jön. Ja, nem 6-ért jön, nem, az mert kézben volt, bocsánat. Így van. A Mog fanatik az a pitchre várt. A pirokinézis pitchre, ami nem szedi le a Sheoldredet, ennek semmi értelme. Ja, ez szerintem sem volt egy jó play. Volt itt egy... Mi van itt? Na most Gerzsont lehet hozni viszont. Mindenki. Mert most azért egy 9... Mit csinál? Nem, hát most támad üresbe 3. 3-ért. De miért nem akarja lehozni a Gerzsont? Vagy legalábbis alakítsak már be a földet. Igen, alakítsuk a földet. Alakítsuk be a földet. Igazad van. Alakítsuk be a földet, az teljesen reális. Akkor ütött volna 4 meg 3 hetet, igaz?
Szerintem Stuóban olyan dimenzióba gondolkodik, amiben mi nem látjuk. Valószínűleg egyébként, valószínűleg. Szerintem ő 5D-ben gondolkozik. Na most nézd, instant board clear nincsen Millernél. Nincs, úgyhogy ez engem is meglepett egyébként, hogyha Gersonnal akar spórolni későbbre, akkor kiváló play, amit mondta, hogy alakítsa be a földet, így van. És üssön hetet, az a fél élete Millernek. Az már rengeteg, és ugye fennmaradt 20 token belőle. Így igaz, és gyakorlatilag a következő körben Gerson play nélkül is már gyakorlatilag 7 életet kell csak leverni, amit boardról meg tud oldani. Tehát itt most potenciálisan a legnagyobb damage-et kéne. Ez mi volt, amit kiraktak az zselé darab? Úgy látom, egy valami homokóra. Lehet, hogy itt a... De még nem történt meg az életlevonás. Nem, úgy látszik, hogy még nem ütött mégsem, hanem, megcsinálta a play-t. Igen. Viszont így, hogy átváltozott a föld. Így a Vipofer, vagy mi az a Erebos Intervention? Viszi az Erebos Intervention. Ami viszont nem annyira jó, mert így most már Gerson, hogyha nem húz földet, vagy nem egy föld van a kezében, így a Gerson már nem tud kijönni. Így van. Tehát lehet, hogy a Gerson play jobb lett volna mégiscsak. Hát egyértelműen az lett volna legjobb. Nézd, a Vipofer bosszal le tudtam volna szedni a Gersont? 4 open manája volt, tehát nem, igaz? Nem. Pont egy. Tehát hogyha leteszed a Gersont, gyakorlatilag fixen ütsz 9-et. Nem fog elvipelni egy-egyes, nem? Szerinted? Így van, viszont hogyha kirakja a Gersont, lehet, hogy lesz rá egy board clear, tehát. Na jó, de akkor legalább se oldred se jön. És következő körben megint te tudsz tempózni, akkor lerakod a kígyót, de így most gyakorlatilag vannak egy-egyeseid, nincs 5 földed, nem tudod lerakni a Gersont, és jöhet a se. Amit én látok, az egy Aklozoc, ami szerintem jönni fog lassan, és ez egy probléma forrás, igen. Aha. És Aklozoc, ha jól tudom, az 5-ös. Nem, 4-4. Tehát igazából ez egy elég érdekes play volt, mivel ott egy pirokinez is, láthatóan. Igen, ez egy érdekes play. Valószínűleg a SEO, de nem értem, miért a SEO-t rakta inkább le. Hát ez az, hogyha most rak egy földet, és van egy piros a kezében, amit nem ismerünk, akkor konkrétan kb. Mi nyert. Stúlbandi. Hát, még ha nem is nyer, de közel van, de igazából az előző körben nem a Gersont hozta le, ez szerintem egy baromi nagy tempós misplay volt. Mit húzott? Úgy emlékszem, itt kérdeztem meg Stúlbandi azt, hogy milyen lazac. Szaklazocra. Ominózus. Igen. Jelentés. Igen, hát lehet hozni a kígyót. Ott egy pitch, de azt nem tudom. Muszáj volt megtenni. Egyébként. Viszont várj, mi trigger történt? Ja, mert ahogy Aklazotsz, hogyha meghal, földé változik. Ja, de ez korrigálta Kun úr. Igen, akkor nem jött meg a föld viszont. Nem jött sajnos, és ez így jó, mindjárt. Ez így nagyon kevés. A kígyó pontosan azt tudja, hogy ha az ellenfél egy 3 mana value-nál kevesebbet játszik, mindig sérül. Várjál, ugyanakkor itt volt valami, ami nem... Tehát 3 élet nem került levonásra, nem? Dehogy nem, 14 mínusz. Nem. Emlékszel arra a körre, amikor... De azt ne felejtsd, hogy az Vipofer bosszal ugye azzal korrigálta. Mert ugye gyógyult 3-at. Igazad van. Igen, és akkor most jött a SEO. Így van. És mindig maradt két álló földje. Így van. Tehát ez innen megint csak ugye egy 4-5-ös segű blokker, hogyha itt nem jön valami most még mellé, ha most húz egy földdel jó lehet. Földet, akkor elég erősen lehordázhatja még a Shoulder. De mással annyira nem. Hát azt nem tudhatjuk. Ha van valami visszaküldés. Jó, persze, de... Egyébként egy Tetsukóval is jót tudna még relatíve menni. Legalább akkor nem tudja blokkolni. Hát, 2 labban csak jó valamelyik. Szerintem
általánosan túlságosan passzívan játszik, ami a Gerzson kasztokat illeti. Tehát túl sok mindentől félti. Igen. Ütöget a kis egy-egyesekkel, de igazából olyan nagy veszélyt nem jelent. És mire jelentene, tehát mire felépítene egy boardot velük, egy 3-4 egy-egyes tokent vagy lényt, addigra meg már, hogy mondjam, tudja az ellenfél kezelni a helyzetet. Tehát szerintem alapvetően agresszívabban kellene játszani valamelyest, főleg, hogyha tudod, hogy az ellenfél egy fekete kapit. Igen, pont ezt akartam mondani, hogy Sheldred esetén főleg aggresszíven kell játszani. Nagyon aggresszívan. Az egyetlen esély az, hogy na nézzük. Szerintem szinte nem is kellene azzal foglalkozni az ellenfél, mit csinálhat, hanem egyszerűen csak passziánsz. Hát az Electrostatic Field az önmagában elég gyenge. Mikor tudok a legnagyobbat ütni? Ez nagyon gyenge, igen, így ez most nem áll jól a szénája az agrójátékosnak. Nem, főleg, hogy nem tudjuk, mi van az ellenjátékos kezében, és van legalább 4 lap, majd nézem. Igen, hát amit láttam, az egy Insightable Avarice, vagy mi. Már megint itt van ez? Ez előző játékból volt. Jó, hát ez eléggé gázos, ez mert ez 5 gyógyulás. 5 darab gyógyulás, így szerintem ez nagyjából game. Nem? Igen. Mit gondolsz? Határozottam. Viszont egyet sérül. Igen, gyógyulat 5. Hát ez így nem, úgy látszik, hogy stabilizálódott a helyzet. Úgy látszik, stabilizálódott a helyzet, úgyhogy lehet, hogy ez ennyi. És hogyha ez így van, akkor viszont ez Mr. Millernek az első ligás bajnoki címet fogja nyerni. Így van. Mindenképp új bajnokot avatunk egyébként, azt tegyük hozzá. Hát csak nem mindegy, hogy kit. Nem, valóban nem mindegy. De hát mindketten lelkes ligajátékosok, és egyébként amit én még játszanék, az a Sirén Storm, mert szerintem nem játszik Stúl Bandi. Hát egy-egyes, igaz? Egyért és egyért akadályozol meg szekre egy valamit? Így van. Ami targetel. Téged vagy egy permanensedet? Így van. Tehát még akár egy top assist is, ha nagy a baj. Igen. Hát amúgy... Illetve Phoenix Chicket is mindenképp játszanék, mert az egy Flying Haste egy-egy. Igen, a flyingos cuccok azok jók, igen. Teljesen igazad van. Fairy-Seert játsza. Én személy szerint szerintem Ledger Shaddert is játszanék, meg Broadside Bombardírt. Kicsit az agró véget, de én ezt sokkal Bombardír az már nem biztos, hogy annyira jó. Mert ugye az már verekszik a Gearsolonnal a akkor csak egy kérdés, János. Hellridert miért nem játszik? Hellrider, nem is már konkrét az a legerősebb lap, a 4 manás, 3-3 haste, és ha támad, annyiszor lő egy-egyet egy játékosba, vagy Planeswalkerbe, ahány támadó lényed van. Tehát az már csak atakra elviszi az ellenfelet. Nézd, ez szintén 4 manás, nem tudom, alapvetően nem rossz finisher. Hát nem rossz szerintem kötelező egy Gerzson deckbe. Nem rossz finisher van a Gerzson, de hát most, hogyha így megfigyelted a Stúónak a... Egyébként, hogyha kirakta volna a Gerzsont is, az tudta volna szedni a Consuming Corruptionnál, szóval... Hát amikor... Na jó, de az nála volt? Persze. A kérdés az, hogy nála volt akkor. Hát lehet, hogy 9-re, lehet még 5-re levitte volna, de nem változott volna a hosszú távú tervbe egyébként. Hát azért, hogyha 5-ben vagy egy Gerzsonnál, az már nagyobb pressure, mint hogyha 17-ben vagy. Tehát az a 12 élet, az nem mindegy. Mert, hát szerintem azért... Plusz akkor még nem gyógyult volna együtt. Volt. Szerintem megoldotta volna egyébként. Hát na ilyenkor ez már annyira... Ez már ilyen roteszeri. Nem, hát sajnos nem jön a föld, ugye, az a probléma, mert most itt még talán egy Gerzsonnal még talán még lehetett volna keresni valóban matchup, de így, hogy van egy 4-4-es lifelinker, meg gyógyulgat 2-t. Illetve árulja nekem még egy kérdést. Nem találtam a decklistben, True nem ez is sem, ami engem határozottan meglepett. Hát
Ugye itt két dolog van. Literálisan az összes kéklegbe játszanak. Két dolog van, amin gondolkodni kell. Az egyik az, hogy Igen, valószínűleg... látogat egy Jahanese expertise, szóval ez teljesen véges. Igen, akkor ennyi, igaz? Aha. Szóval azt akartam csak mondani, hogy valószínűleg azért nem játsza, mert a deck nagyon Gerzson fókuszú, viszont hogyha ez így van, akkor viszont azt nem értem, hogy miért kasztolja ennyire későn a Gerzsont. Tehát ez így nem fér össze a kettő, igaz? Hát akkor úgy látom, hogy ez game. Így van. Mert innen már nem nagyon van, egy lapja van, valószínűleg egy... Hát valószínűleg nem egy loose focus. Nem. Hát, hogyha non-creature counterje lenne esetleg... Mana leak is lehet, csak úgy egyiket se játszol, szóval... Nem, hát hogyha ez mondjuk egy egymanás non-creature counter... Egyébként Miscast-et játszik. Miscast ez még lehetne, de ez nem az valószínűleg, mert azt már rádobta volna. Spellpiece már kevés. Spellpiece kevés. Disrupt-tal sem megy sokra. Hát itt már sajnos akasztják a hóhért. Igen, hát... Elfogadta a sorsát. Nézd, ez azért az agrópaklinak ez a... Amit én változtattam volna a play-em, hogy először elmegyek támadni. Ha nem is a Shelly-vel, de az Aklazotszal mindenképpen, ugye így most ő 1-es, Sheoldred meg 2-es, tehát összesen 3-at üt. Az akkor igaz, az Aklazotszal előbb kellett volna már legalább egy 4-es life. Az igaz, az Aklazotsz az üthetett volna, az teljesen igaz, jogos. Ez jogos. Meg így most ugye eldobatja a stúlnak az utolsó lapját. Vajon ezt ők is... Ha? Nem tudom mi az, mindjárt mondom. Aha, szekkelt 2 mantint. Tényleg? Várjál, mi igen, az? ez egy Fire Blast. Szekkel 2 mantint, és akkor lő bele 4-et. Uha. Hát egy is elég lett volna mondjuk. Pedig csak egyet ütött ebbe az esetben, szóval nem biztos, hogy erre rááldoztam a 2 mantin, de igazából... Én se, de amúgy teljesen lényegtelen valószínűleg. Igen, úgy látszik, hogy tisztában volt vele. Most mitől sérült egyet? Nem. Várjál, most mitől sérült inkább 5-öt? Nem tudom. Na mindegy. Még 4-et levont, ezt még nem értettem. Szerintem ő nem jött arra rá, hogy... -3-ra. Ő nem jött rá, hogy mínuszolás nem, volt. mint hogy számítana egyébként, de... Hát azért számít. Jó, hát... Látom, hogy ez már egy ilyen csalódott... Igen, ez már megszúrjuk az ellenfelet mindenünkkel, ami van. Aha, már látom, hogy most már felemelkedett a készül a távozásra, úgy látom. Prepare for landing. Igen, hát ugye most annyiba számított azért, hogy azt a plusz 4-et levonta, hogy most még egy kört élhetett volna. Vetted a földjét, de az is tepp. És itt a készfogás. Úgy látom, hogy akkor új bajnokunk van. Handshake, így van. Igen, Mr. akkor Miller. 2-1-re nyert Mr. Miller. A Sheoldred Control pakliával aratott győzelmet. Mindenkit maga mögé utasított ebben a szezonban. Mindössze 2 ezzel együtt 3 gémet adva ellenfeleinek. Úgyhogy ezúton gratulálunk. Így van. Szépen játszott. Igen, és mindenkit várunk sok szeretettel. Május első hétvégén. Május 3-án, egészen pontosan. Ahol ugyanis sor kerül majd a Ram Magic League 7. szezonját lezáró eseményre. Itt kihirdetjük a győzteseket, átadjuk a nyereményeket, és egy laza versennyel fogjuk zárni a szezont.
Mindenkit szeretettel várunk, és további infókért látogassátok meg a weboldalt. Szombaton találkozunk. Sziasztok!